Egy új közösségi oldalt szeretnék nektek bemutatni, amely a magyar fiatalok számára készült. Nem csak a Magyarországon élő magyar fiataloknak, hanem a világ bármely részén élő magyar fiatalokért készült. Miért érdemes igénybe venni ezt az oldalt? A friss hírekért, minden hírért, ami a fiatalokat érdekelheti. Találhattok még információt a legjobb partik színhelyeiről és időpontjairól. Ismerkedhettek, blogot írhattok, cikkeket írhattok. Tehát ezt az oldalt ti irányítjátok, teljesen az irányítást a ti kezetekbe adjuk át. Kérdéseitekre válaszolunk, ingyen adhattok fel hirdetéseket, és kereshettek a mások által feladott hirdetések között. Miket is lehet itt meghirdetni? Lényegében bármit. Eladó ingatlanokat, kiadó ingatlanokat, eladó gépjárműveket és egyéb más eladó tárgyakat. És mindezt miért kínáljuk ingyen? Azért, hogy a magyar fiatalokat segítsük az életben. Továbbá az oldal megtekinthető mobiltelefonos változatban is, hogy segítsünk titeket, ha utazás közben bármikor meg tudjátok nézni. Megpróbáljuk nektek a legtöbb linket összeszedni, amelyre csak szükségetek lehet. Legyen szó a továbbtanulásról, főiskolák, egyetemek weboldalait találhatod meg, egészségről, életmódról, sportolásról, utazási lehetőségekről, cégekről, amelyek az utazással foglalkoznak. Aztán bármi másról, ami a diákértel kapcsolatos. Felvételiről, partikról, munkákról, ha diákként munkát akarsz vállalni, ösztöndíjakról. Bármiről, amire szükséged lehet diákként. A térkép menüpont alatt minden fontosabb címet megtaláltok majd. Legyen az a legjobb partik színhelyei, főiskolák, egyetemek címei, vagy éppen bármi más, amire szükségetek van. Egyenlőre ez a rész még fejlesztés alatt áll. Hamarosan ez is teljesen elkészül. Közvetlenül kapcsolódhattok a Facebookra, Twitterre, Yahoo-ra vagy MySpace-re, hogy bármit azonnal meg tudjatok osztani társaitokkal. Továbbá, ha meg akarjátok látogatni YouTube csatornánkat, nem muszáj ellátogatni az oldalra, itt is megtehetitek közvetlenül. Ugyanígy elérhető Facebook közösségi oldalunk is. Csetelhettek. Lájkolhatjátok az oldalt és követhettek minket Twitteren. És most betekintést engedünk a motorháztető alá. Igaz, így most leleplezzük, hogy milyen rendszert használunk, de ezzel is csak azt szeretnénk bemutatni, hogy nem feltétlenül szükséges több 100 000 forintot költeni arra, hogy létrehozzunk egy jó közösségi oldalt. Az oldalról részletes statisztikát vezetünk, amelyet mindjárt megláthattuk. Számon tartjuk a keresőrobotokat, melyik kereső cégtől jártak itt, látogatókat, milyen operációs rendszerről böngésztek minket, milyen böngészőről, mely országból böngésztek minket. És most bemutatom nektek azokat a komponenseket, amelyekkel a hirdetéseket tudjátok feladni. Elsőként az ingatlan hirdetéskezelőt láthatjátok. Természetesen még ezt üresnek látjátok, mivel még most indul az oldalunk. A következő, mellyel gépjárművek hirdetését tudjátok feladni. Itt már rengeteg előre beállított gépjármű típus, márka található meg. És tovább fog bővülni. Majd a következő, amely talán a legnagyobb, vagy legjobb ilyen hirdető rendszer ezen az oldalon, amelyekkel más egyéb tárgyakat tudtok feladni. Ez is egy teljesen ingyenes program.
Ez nyújtja a legrészletesebb megoldásokat erre. Ezt is mind azért hoztuk létre, hogy nektek könnyebb legyen. Innen irányítjuk az egészet, és ti is innen fogjátok irányítani. Megkapjátok a jogot, hogy innen irányítsátok az egész oldalt, természetesen felügyelet mellett. Jó szórakozás és jó időtöltést kívánok az oldal böngészése közben, és ha bármit szeretnétek még látni az oldalon, nyugodtan írjátok meg azt nekünk, itt a kapcsolatok menüpont alatt találhatjátok meg a címeket, amelyre írhattok. Bármiben kérdésetek van, ugyanott feltehetitek.